bennem. Kicsinkém, csöpnyi kis ember, én érted adnám életem. Te sosem kérted azt, hogy én nem. Fájdalmatként hát miért tanul, hogy ne láss soha háborút, én odaadnám életem. Nem kaptam mást, egyetlen ét, érzés mi félelmen is győzni bírt, s mindebből tettél, ahogy egy új csillag gyúl minden sötéten túl. A kincsből, a csodákból báradhatnék, bár tudnám a varázsszót, hogy mind elég. Anna-Marit már is megkérjük, hogy foglaljon a helyet itt körünkben. Még mi is meghatottunk ezen a gyönyörűséges részleten. Ugye nagyon megható és nagyon megindító. Azt láttam. Mama és gyermeke. Így van, ez a Misszágon című musicalnek az egyik áriája, az hát, én adnám életem, és az egyik legdrámai pillanat, ezért igen. Is van bennem mindig a remegés ezután, a dal után, meg hát a dal előtt, meg a dal után, és közben. Úgy, szóval hogy... annyi mindenhez köthető ez a musical, ugye a Madame Butterfly-től kezdve, a kaukázusi krétakörig, hogy az anya mi minden fájdalmat magára nem vállal azért, hogy a gyereke rendben legyen. És azt hiszem, hogy az egyik legkomplexebb musical női főszerepről beszélhetünk, hiszen a szűzlánytól a prostitúcióra kényszerült fiatal nőn keresztül a gyilkos anyáig és az önmagát feláldozó, a gyerekért feláldozó öngyilkosságba menekülő nőig mindenféle lelki állapot és színejavar nőiségnek megtalálható ebben a darabban. Anna-Mari, hogy lehet ehhez a darabhoz és ehhez a szerephez úgy nyúlni, hogy természetesen időszerű mindig, ahogy volt, úgy most is és lesz is. Hogy lehet mégis megtalálni benne azt, amit ma adhat a nézőknek? Úgyhogy van egy nagyon jó rendezőnk, a Budapest Operett Színház direktorúra, Kerényi Miklós Gábor direktorúra, aki 17 év után újra rendezte a Misszágont, és egy olyan fantasztikus csapattal és egy olyan fantasztikus érzékel hozta ki belőlem is, és hát az egész csapatból ezeket a nagyon nagy feszültségeket, érzelmeket, amely azt hiszem, hogy egyedivé teszi így a budapesti előadást, hiszen nemrég a múlt héten Hollandiában koncerteztem, és Utrechtbe bemutatták ott is a Misszágont. Kíváncsiságból elmentünk, összehasonlítottunk, és hát egyrészt megnyugodva jöttünk ki a színházból, hogy a Budapest előadás sokkal izgalmasabb,
sokkal látványosabb, sokkal monumentálisabb és drámaibb, úgyhogy a szerencsésnek mondhatjuk tegnap, magunkat. Erről tegnap is szó volt, ugye, Noémi említette, hogy 40 éve mutatták be a Superstart a Broadway-n, és szó volt arról, hogy a magyarországi musical bemutatók nem csak replika, de non-replika produkciók is, mert annyira profi rendezők és színészek, énekesek játsszák, hogy ezt a szerzők maguk meg is engedik. És ahogy Sasvári Sándorról megjegyezte annak idején Andrew Lloyd Webber, például az Operaház fantomjában, hogy na hát ezt neki kell játszania, ugyanúgy Kerényi Miklós Gáborról is megjegyezte a Miss Saigon kapcsán, ugye a fő rendező, a producer, hogy ezt neki kell rendeznie, és hogy ahogy ő rendezte, talán az még az eredetinél is jobb. Igaz. Hát a Sopronban volt augusztus 19-20-21-én egy előpremiérünk, ahol 6000-es nézőtéren mutattuk be három napon keresztül monumentális díszletek, igazi helikopterek között ezt a darabot. És tényleg 14 000 ember előtt? Tényleg 14 000 ember volt, és olyan hangulat és egy olyan energia sugárzott a nézőtérről felénk, hogy mi is abszolút azt mondtuk, hogy a történelemnek, a musical történelemnek vagyunk most a részesei, hogy egy ekkora produkcióban, és megjelzem, hogy a Budapest, illetve hát a magyarországi Miss Saigon változata a Carol rendezésében tényleg egyedi, mert sehol a világon nem engedik meg azt, hogy igazi helikopter felszálljon műsor közben a színpadon, és ezért nagyon izgultunk, de hát nyilván 200 szereplő volt a színpadon, és annyira profi meg volt minden szervezve, és előkészítve, hogy még egy bokatörés, vagy egy sérülés, semmilyen probléma nem jött közbe, úgyhogy tényleg fantasztikus csapat, és fantasztikus színészek játszottak. Miért olyan jók a magyarok a musicalben, csak hogyha már itt tartunk, mert elmondtuk a legeket, a leg, de honnan jön ez? Szerintem a lelkületünk benne van, a magyarok lelke. Lehetséges, én még nagyon friss vagyok ebben a műfajban, ugye én 15 év popkarrier után kerültem a tavaly októberben a Budapesti Operett Színházai művészei közé. Először a Csárdás királynőben énekeltem, és furcsa volt, mert abszolút kakukktojás vagyok, így műfajon belül, vagy a színházon belül, hiszen lemezeket, popkarriert tudok magam mögött, és teljesen más műfajból vedlettem, vagy úgymond érkeztem az operetbe, amiben nagyon jól érzem magamat, mint szubret, és imádom művelni. És ugye hát februárban volt a Miss Saigon meghallgatás, ahova úgy mentem el, hogy hát popkarrier, operett után nem hiszem, hogy ez még belefér úgy hangilag, mint előadás szempontjából. De így volt ez tavaly nyáron is, tehát 2010 nyarán is az a Csárdás. És nagyon is belefér, úgy tűnik. Igen, de azt hiszem, hogy ennek nagyon nagy szerepe van az, hogy én ezt a 25 dallal nagyon-nagyon nehéz szerepet meg tudtam úgymond valósítani, és el tudtam játszani egy drámai szerepet habos-babos rózsaszín operett szerepek után. Nagyon nagy szerepe volt a direktor úrnak, hogy olyan pedagógiai érzéke hozta ki belőlem a feszültséget. 4 hónapon keresztül próbáltuk, ami egy nagyon hosszú folyamat volt, és úgymond lelkileg megnyílni, és olyan érzéseket, amiket szerencsére, hála jó Istennek, soha életemben nem éltem át, és nem is fogok remélni, gyilkolás, vagy gyűlöletet, vagy megalázást. Ilyeneket nem volt szerencsémre alkalmam megtapasztalni, de ezeket, hogy hitelesen átadni a nézőknek. Szóval és akkor most már mehetsz álmodni, hogy... nem? Tehát a pop karrier után az operett, musical, akkor most már vannak álmok. Mindig is voltak álmok. Én azt mondtam, hogy ha kitartóak vagyunk és hiszünk önmagunkban, akkor bármit végig lehet vinni. Nyilván nagyon sok munkával, és a szerencse is közre kell játszódjon, hiszen én először a színház világában Bukarestben románul játszottam. A Csárdás királynő, az is az Csárdás volt, királynő, szintén a Carol rendezésében, és a Marica grófnőben, úgyhogy én nekem nagyon érdekesen alakult így az elmúlt években a pályafutásom, hogy